A Magyar Birkózó Szövetség alelnöke, az olimpiai ezüstérmes és háromszoros világbajnok Komáromi Tibor nézi a halasi birkózók edzését. Kollégájával néha összenéz egy-egy szép mozdulat láttán. Mielőtt felkereste a gyerekeket, a városvezetéssel tárgyalt, egy új edzőterem volt a téma. A polgármester úr volt olyan kedves, fogadott minket, mert lehetőség lesz a 2015-ös évben pályázni létesítményfejlesztésre, és mind ahogy láthatjuk is, ahogy körbenézünk, Kiskunhalasnak hát szüksége lenne rá egy kicsit nagyobb teremre, és ezt beszélgettünk, ezt egyeztettük a polgármester úrral. Ők elmondtak egy-két lehetőséget, úgy néz ki, hogy sikerül a Magyar Birkózó Szövetségnek megegyezni ebben a kapcsolatban, és hát reméljük, hogy a jövő egy szép birkózó terem lesz, ahol el fognak férni ezek a kisgyerekek, vagy akár ennél jóval többen. Komáromi Tibor azt is elmondta, hogy a sportág számít a halasi tehetségekre, hiszen nagyon fontos az utánpótlás. Számítunk minden olyan kis településre, vagy egy kicsit nagyobb településre halas esetében. Számítunk, akik tudnak utánpótlást adni a Magyar Birkózó Szövetségnek. Mi azért szeretnénk, hogyha lenne olimpiai bajnokunk Rióban, és hát, hogyha lesz olimpiai bajnok, természetesen akkor a fejlődés nem fog megállni, és megyünk tovább. Reméljük azt, hogy az országban egyre több helyen tudunk szebbnél szebb birkózó csarnokokat létrehozni, felépíteni, vagy az esetlegesen most nem olyan állapotban levő birkózó termeket felújítani. A halasi birkózó klub elnöke eredményesnek értékeli a városvezetés és a sportvezetők közötti megbeszélést. Én úgy gondolom, hogy nagyon sikeres volt. Azt tudni kell ugye, hogy a Kiskunhalasi Birkózó Klubban 2014-es évben az országos és nemzetközi versenyeken 58 érmet gyűjtött. Ugye van egy lányunk, a Felhő Viktória személyében, aki tagja lesz a magyar kadettnői válogatottnak. Az eredményeink okán is számíthattunk a Magyar Birkózó Szövetségre, de egyébként is az új szövetségnek célja az infrastruktúra fejlesztése birkózásban. A birkózó klubnál úgy látják, ha nagyobb terem állna a rendelkezésükre, még több fiatal tudna az edzésekre járni. Lehetséges új helyszínnek a városi sportpálya merült fel. Mindenképp nagyobb helyre szeretnénk költözni. Az, ami most szóba került, ez tűnik a legreálisabbnak, ez pedig a városi sportpályának ugye a meglévő épülete egyébként is tető alá fog kerülni hőszigetelési, beázási jogok miatt, és ezt a tetőteret alakítanánk ki egy birkózócsarnokká, egy állandó birkózócsarnokká. Sikeres toborzásokat hajtunk általában végre, amit egyelőre felfüggesztettünk, hogyha valaki körülnéz a terembe, akkor azonnal rá fog jönni, hogy miért. Egész egyszerűen nem férünk el többen.